Sziasztok! Ebben a részben Lengyelországba látogattunk el, ahol az első napon már sok érdekes dologban volt részünk. De nézzük is, hogy mik voltak ezek. Először is a Molenszki Okóhoz látogattunk el, remélem jól emlékszek a nevével és jól ejtem ki, ami nem más, mint a híres hegyek által övezett ilyen tengerszem. Az idevezető út körülbelül 10 kilométeres, amelynek a nagy részét 8 kilométert akár lovaskocsival is meg lehet tenni, de ezt majd láthatjátok is. Mi lovaskocsival tettük meg az útnak a 8 kilométeres részét, így csak 2 kilométer kellett gyalogolnunk, de még így is eléggé fárasztó azért az odavezető út. A tengerszemnél található egy étterem is, amelynél, hogyha jól helyezkedünk el, akár az ablakból figyelhetjük a tengerszemet és a mögötte húzódó hegyeket. A látvány magáért beszél. Samsung nem Hotel Galaxy. Kb. A 8. kilométernél, ahol mi is leszálltunk a lovaskocsiról, található volt egy kisebb parkos rész. Ennél a parknál találhatóak voltak félkörívben kövek, amiknek a hátterében a hegy állt. Na most, ezek között volt középen egy nagyobb kő, amit én el is neveztem Instakőnek, hiszen mindenki ennél szeretett volna fotózkodni, hiszen ez volt a középpontban, háttérben szépen a hegyek látszódtak, és tökéletes alap volt egy jó fotóhoz, így én is készítettem itt fotókat, amit már fel is töltöttem Instagramra, így ott már láthatjátok is majd, valahová ki is teszem. Ha erre jártok, mindenképp látogassatok el az Instakőhöz, és hashtageljétek be, hogy #Instakő, így mindenki tudni fogja, hogy ott jártatok, és ez az a kő, amit én neveztem el Instakőnek. Most itt vagyunk egy parkban, ahol van egy ilyen érdekes szerkezet, ami egy fából készült ilyen kürtő hanggyűjtő, és itt lehet a természet hangjait sokkal hangosabban hallani. Teljesen jó. Got no words, I'm just drowning in attraction. Only one way to describe it. It's electric. Can you feel it? Ez egyébként egy nemrég átadott, jól felszerelt, saját amfiteátrummal rendelkező park. A nap legnagyobb részét Krakóban töltöttük, ahol megnéztük a királyi palotát, illetve a Waweli székesegyházat. A Székesegyház öreg harangja már csak nagyobb eseményekkor szólal meg, viszont ez a hír járja, hogyha bal kézzel érintjük meg a harangot, akkor az szerencsét hoz számunkra. Így hát én is így tettem. A templomtoronyból nagyon szépen látszik a város. De a templomot belülről is érdemes megnézni, hiszen nagyon szépen díszített. Sőt, a katakombákba is érdemes lehet lenéznetek, hiszen akár Báthory István síremlékét is láthatjátok. A városban egyébként nagyon sok lovaskocsissal találkozni. A plázák tartalmában nem sok különbség van az itteniekhez képest.
tegnapi második napot Krakóban töltöttük, most pedig indulunk Zakopánéba. Tartsatok velem! Just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up, 'cause we already lost. Ha ide utaztok, akkor ilyen és ehhez hasonló, szép, hegyvidékes tájakon fogtok autózni. Zakopánéban az első helyen, amit felkerestünk, az második János Pál temploma volt. Official love, we just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up. Artificial love. Artificial love. Artificial love, we just make it up, 'cause Ezután Bubalapkára szálltunk, hogy még szebb rálátásunk legyen a hegyekre, illetve a városra. we just mess it up, 'cause we already lost. Addicted to the rush, I never meant to fall. All I wanted was a touch, 'cause we already lost. Addicted to the rush. Persze az itt lévő vásárt sem hagyhattuk ki. All I wanted was a touch, artificial love. Artificial love. Zakopánéból jól látható a fekvő harcosnak nevezett Artificial love. hegyszilhuett. We just make it up, 'cause reality will never be good enough. And even if it was, we just mess it up. How can you know what's in our mind when in between the good and Köszönöm, hogy végignézted a videót, remélem tetszett, és majd találkozunk egy következő videóban. Sziasztok!